Amikor az UFO-k és a földön kívüliek témájáról van szó, az embereknek általában a 20. század második felében történt események és észlelések jutnak eszükbe, különösen az 1947-es híres Roswelli incidens után. Bár az ezzel kapcsolatos hit és lelkesedés ekkoriban valóban az egekbe szökött az UFO észlelések, idegenek általi elrablások és egyéb olyan paranormális események százai által, amelyek a földön kívüli eredethez kapcsolódnak, azt azonban már csak a témában jártasabbak tudják, hogy a földön számtalan olyan bizonyíték van, amely egyértelművé teszi, hogy a múltban több száz, de több ezer vagy több tízezer évvel ezelőtt számtalan alkalommal látogattak meg bennünket több idegen faj képviselői, akik olyan hatással voltak az akkori emberiségre, hogy azok barlangfestményeken, kőbevésett rajzokon, azaz petroglifákon és szobrokban örökítették meg az eseményeket. Az előző korok embereihez hasonlatosan manapság mi ugyanúgy megörökítjük az ilyesfajta találkozásokat, észleléseket, ám hála modern technikai vívmányainknak mi ezt fényképezőgéppel, kamerával tesszük. Viszont még mielőtt ezekre rátérnénk, szeretnélek megkérni rá, hogy amennyiben tetszett a tartalom, amit látsz, egy feliratkozással támogasd a csatornámat, illetve egy lájkkal segítsd elő, hogy minél több embernek ajánlja a videót a YouTube. Köszi! Valcamonica, Olaszország. Az olaszországi Valcamonicában talált, időszámításunk előtt 1000 évesre datált barlangfestményeken több olyan alak látható, akik meglepően emlékeztetnek a mai űrhajósokra. Bár az űrruha nem kifejezetten felismerhető, a sisak a fejükön már annál inkább. Az ebből kiálló vonalak egyébként a világ más tájain található ősi ábrázolásokon is feltűnnek, mint amilyen például a chilei Atacama sivatagban található Atacama óriás, amely egy csak az égből látható 119 méter hosszú petroglifa. Na de visszatérve a valcamonicai űrhajósokhoz, megfigyelhető valamiféle technikai eszköz vagy szerszám, amelyeket a kezükben tartanak, illetve egy másik alak felett egy különös, elsőre talán virágra emlékeztető forma, amely, ha valóban űrhajósokat látunk a sziklába faragva, akár egy űrhajó stilizált formája is lehet. Ez a forma egyébként több helyen is felbukkan a vésetek között, továbbá megtalálható a dél-angliai Sheldon Bottom bányában, a Little Waltham templomban, szintén Angliában. A tudósok szerint ez a forma nem más, mint a svasztika, azaz horog kereszt kezdetleges ábrázolása, és ha nekik van igazuk, akkor felvetődik a kérdés. Több ezer évvel ezelőtt élt emberek honnan tudtak egyáltalán a forma létezéséről? Az alakokon kívül egyéb érdekességet is tartogat számunkra a valcamonicai barlang, mint például azokat a körformájú labirintusok véseteit, amelyekhez feltűnően hasonlókat találtak Spanyolországban, Pontevedraban, Angliában, Cornwallben, Castletown Roche-ban, Írországban, Tucsonban, Arizona államban, a korábban említett Sheldon Bottom bányában, és még lehetne sorolni. Ami talán még meglepőbb, hogy mai modern korunkban is feltűnik ez a labirintus ábrázolás, méghozzá gabonakör formájában. A gabonakörök egyébként önmagukban is megérnének egy videót. Ezt a gabonakört 2015. június 22-én fotózták az angliai Somerset megyében, Redlinch közelében. Már önmagában is elgondolkoztató az a tény, hogy egymástól több ezer kilométerre élő kultúrák, amelyek nem is tudhattak egymás létezéséről, ugyanazokat az ábrákat vésik fel barlangjai falára. Alig ha lehet véletlen. Még mindig ezen a helyszínen maradva van itt két olyan furcsa forma, amelyet mai szemmel, még kis képzelő erővel is UFO-nak nézhetnénk. Talán, az űrhajósok alakjait kivéve persze, ezek a petroglifák önmagukban nem is lennének érdekesek, együtt azonban már összefüggéseket találhatunk. Toro Muerto, Peru. A Toro Muerto petroglifák Peruban, az Arequipa régióban találhatók, ahol a legutóbbi vizsgálatok szerint 2584 kőfaragványt találtak.
Az itt talált petroglifák sokak szerint az ősi idegenek távoli, múltbéli látogatásainak végső bizonyítéka. Így gondolta ezt egy dél-amerikai régésznő, Christine de Quelor is, aki az 1970-es években végzett kutatásokat, annak ellenére, hogy a tudományos akadémiák képviselői egyszerűen figyelmen kívül hagyták munkásságát. A régésznő szerint ugyanis a sziklavésetek nagy része egyértelműen bizonyíték a földön kívüliek múltbéli látogatására, annál is inkább, mert nem csak űrhajósokat, de számtalan furcsa lény ábráit is kőbe vésték az alkotók. A tudományos akadémiák pedig, mint tudjuk, szeretnek dogmákhoz ragaszkodni, és nem nézik jó szemmel, ha bárki mást mer állítani, vagy a nem hivatalos történelemkönyvek szerint gondolkozik a múltunkról. Figyelemre méltó, hogy a helyi lakosok nem voltak hajlandók segíteni Christine de Quelornak az ásatásokban és a kutatásban, mivel biztosak abban, hogy Torre Muerto egy rossz energiájú hely. A régésznő egyébként kiadott egy könyvet is a leletekről, melynek címe Ezek az istenek máshonnan jöttek. A sziklába vésett asztronauták sisakjain egyébként itt is megfigyelhetők a belőlük kiágazó vonalak, épp úgy, ahogy például a Valcamonicai barlangban talált ábrázolásokon. Az ősi kőzetrajzok keletkezésének korát egyébként időszámításunk előtt 10 000-re teszik, és a huari kultúrának tulajdonítják, amely a Krisztus után 10. század körül tűnt el. Sego Canyon, Thompson, Utah. A Sego Canyon-beli sziklarajzok a tökéletes példái az ősi idegenek ábrázolásainak, és talán az egyik legismertebb földönkívüli ábrázolások a múltból. A helyszínen legalább 3 bennszülött kultúrából származó, közel 8000 évet felölelő művészeti alkotások találhatók. Néhány festmény egyértelműen bölényeket, lovakat és embereket ábrázol, ezekben nincs is semmi meglepő. Azonban tucatjával vannak itt furcsa, az emberektől teljes mértékben eltérő figurák is. A legtöbb ábrázolás valóban olyan, mintha szürke idegeneket ábrázolnának a maguk hatalmas, aránytalanul nagy szemeikkel. Természetesen a mainstream tudósok szerint szó sincs ősi földönkívüliekről, hiszen hogy is lehetne, közben pedig elfeledkeznek arról, hogy az ősi népek mindig azt ábrázolták, amit láttak, és amely elég fontos volt nekik ahhoz, hogy megörökítsék azt. Tassili Nanger, Szahara. A Szahara sivatag több mint 28 000 négyzetmérföldnyi területét borító, főként homokkőből álló Tassili Nanger számos olyan titkot rejt, amely a tudományos közösséget és az idegenek rajongóit egyaránt lenyűgözte. Az omladozó szikla számos barlangjában és hasadékában ugyanis ősi barlangfestmények és sziklarajzok kincses bányája rejtőzik. A barlangokról szóló első információ még 1910-ből származik, de csak 20 évvel később, 1930-ban lett ismert a világ számára, amikor egy francia katona, Charles Brennan felfedezte. Jóval később, 1956-ban Henri Lött francia felfedező és etnográfus kíséretében anyagi támogatással visszatért a területre, és a következő 16 hónap során Lött és csapata közel 800 festményt fedezett fel és dokumentált. Az eddig felfedezett műalkotások puszta mennyisége miatt a területet a világ egyik legfontosabb ilyen jellegű lelőhelyeként tartják számon. A 10-15 ezer évesre becsült festmények sok élettelen dolgot ábrázolnak, többek között növényzetet, folyókat és dzsungelnövényeket, továbbá zsiráfok, struccok, elefántok, ökrök, aligátorok, vízilovak, különböző tevékenységet végző emberek, valamint furcsa állatok és idegen űrhajósok rajzai is vannak itt szép számmal. Ez utóbbi kategória az, ami nagy figyelmet keltett, mivel a rejtélyes, humanoid-szerű alakok olyan kesztyűnek tűnő ruhákat és sisakokat viselnek, amelyek a modern űrhajósok által viselt ruhákra emlékeztetnek. És több figurán ismét megfigyelhetjük a már ismerős, sisakjukból kiágazó vonalakat, amelyek sokak szerint antennák. Egy másik kép meglehetősen ellentmondásos, mivel a rajzon látható, hogy a jelek szerint több emberi nőt kísérnek be egy titokzatos, nem földi űrhajóba. Őket pedig egy olyan alak vezeti, aki látszólag egy gömbszerű sisakot visel.
Nos, amíg a hivatalos tudomány nagy maszkokba öltözött embereknek vagy más tárgyaknak minősíti az alkotásokat, amelyek szerintük egyébként vallási vagy szertartási jellegűek, addig a kevésbé dogmatikusan gondolkodók idegenek látogatásainak egyértelmű bizonyítékaként tekintenek rájuk. Wandjina, Kimberley, Ausztrália. Az ausztrál őslakosok egyik legérdekesebb és legzavarosabb legendája a Wandjinákról, a Föld és az emberek legfőbb szellemlényeiről és teremtőiről szól. A Wandjina földje egy hatalmas, mintegy 200 000 négyzetkilométeres terület, amely földek, vizek, tengerek és szigetek csoportjaiból áll Észak-Nyugat-Ausztrália Kimberley régiójában, és amelynek folyamatos kultúrája legalább 60 000 évre nyúlik vissza, de valószínűleg még ennél is sokkal régebbi. A hagyományos őslakos kultúra itt még mindig aktív és élő. A sziklákra és a barlangokba festett figurális művészetükben talán az a legérdekesebb, ahogyan a Wandjinákat ábrázolták. Fehér arc, száj nélkül, nagy fekete szemekkel és egy glóriával vagy valamilyen sisakkal körülvett fejjel. Az ősi festményeket egyébként sokféleképpen értelmezték, az emberek vagy akár baglyok stilizált ábrázolásától kezdve az ősi űrhajós elméletekig, amelyek szerint földön kívüli lények több 10 000 évvel ezelőtt meglátogatták a Földet és közvetlen kapcsolatba léptek a lakosokkal. Egyes őslakók úgy vélik, hogy a Wandjinák, azaz a földön kívüliek még a teremtésben is közvetlen szerepet játszottak. Ez egyébként nem lenne meglepő, hiszen ez a fajta teremtés történet a világ számos ősi civilizációjának mitoszaiban és legendáiban is megjelenik. Érdekesség, hogy a festményeket keletkezésük óta időről időre átfestik az őslakosok, és bizonyos törzsek még ma is annyira tisztelik a Wandjinát, hogy ez napjainkban is tart, bár csak bizonyos személyek kapnak engedélyt az átfestésükre. Chhattisgarh, India. Indiának ezen a területén a falvakban még mindig él a hiedelem az úgynevezett Rohela emberekről, akik évszázadokkal ezelőtt látogatták meg a korabeli embereket. A hagyomány szerint ezek az apró termetű lények kerek repülőtárggyal szálltak alá az égből, az egyik faluból pedig magukkal vittek pár embert, akik végül soha nem tértek vissza. Raipur várostól mintegy 130 kilométerre találhatók azok a barlangok, ahol olyan barlangrajzokat fedeztek fel, amely talán épp a Rohela embereket ábrázolja. Némelyik képen ismét feltűnnek a bogárszerű, csápokkal rendelkező teremtmények. Egy másik képen egymás mellett álló alakok csoportja látható, szokatlanul kerekdett fejformákkal, illetve megint csak feltűnik egy űrruhában és űrsisakban látható figura a már megszakadt antennákkal a fején, alatta pedig egy nyújtott fejű szürke idegen stilizált képe. Ám ha mindez nem lenne elég, egy furcsa, 3 lábon álló szerkezet képe is megfigyelhető ebben a barlangban, amely, látva a különös lényeket, valószínűleg egy űrhajó ábrázolása. A Norlengi sziklák, Ausztrália. Ez az a sziklarajz csoport, amit tévesen az előzőleg bemutatott helyszínen talált festményekként azonosítanak, holott valójában Ausztráliában, a Kakadu Nemzeti Parkban találhatók. A kutatók szerint a területet legalább 50 000 éve lakják, a sziklafalon pedig a teremtés őseiről, Namongyokról, Namargonról és Barginjról készült ábrázolások vannak. Akár a teremtés ősei, akár valami más, mindenképpen elgondolkoztatók a testükhöz képest aránytalan nagyfejű, fehér ruhát viselő figurák, illetve megint csak itt vannak a bogárszerű lények. Találunk itt olyan ábrázolásokat is, amelyek nyurga, hatalmas szemekkel rendelkező lények festményei, és amelyeket a legnagyobb jóindulattal sem lehetne emberi alakoknak nevezni. Horseshoe Canyon, Egyesült Államok, Utah.
A Holy Ghost vagy Holy Ghost csoport elnevezésű sziklarajzok a világ leghíresebbjei közé tartoznak. Egy hatalmas sziklafalon sorban láthatók a furcsa alakok, akik bár önmagukban is lenyűgöző látványt nyújtanak, talán mégis akkor a legelgondolkoztatóbbak, amikor megpillantjuk mellettük a velük ellentétben határozottan embereknek kinéző figurát, akik jóval kisebbek, mint ezek a különös lények. Egyes jelenetek azt sugallják, hogy az akkori emberek féltek ezektől a lényektől. Az egyik emberfigura, mintha egy dárdát szegezne a mellette álló, talán űrruhát viselő óriás lényre, a háttérben lévő emberek pedig mintha menekülnének. Dolores River Canyon, Amerika, Colorado. Az Amerikában, Colorado államban található Dolores folyó mentén nagyon hosszan számos sziklarajz található elszórva, elhelyezkedésüktől függően pedig stílusuk is változik. Némelyik rajzon megint csak feltűnnek a különös ábrázolások, az űrsisakszerű fejjel és antennákkal, egy másik rajzon pedig a Sego Canyonhoz hasonló idegen ábrázolások vannak. Az, hogy nem embereket ábrázolnak, egyértelműen jelzi egy két alakból álló csoport, ahol viszont már felismerhető az emberi alak, mellette a furcsa, idegenszerű lénnyel. Megjelennek itt antropomorf festmények is, különös lényekről, akiknek furcsa, amolyan háromágú fejük van, de láthatunk itt még furcsa köröket, amelyek a világ számos más helyszínein is felbukkannak. A legkülönösebb azonban ez a festmény, amelynek hivatalosan is Ancient Aliens, azaz ősi idegenek az elnevezése. Nos, erre ráfogni, hogy ezek bizony emberek, hát elég nehézkes volna. Rock Art Ranch, Wupatki Nemzeti Emlékhely. A Wupatki Nemzeti Emlékhely az Egyesült Államokban, Flagstaff közelében, Arizona államban található. A területen több mint 3000 petroglifát találtak a sziklákba vésve, koruk időszámításunk előtt 5000 és időszámításunk szerint 1400 körülre tehető. Az itt található különös formájú lények ábrázolása felett olyan szimbólumokat láthatunk, amely egyesek szerint akár bolygókat vagy valamiféle naprendszert ábrázolhat, illetve egy másik véseten megint csak láthatunk egy emberi alakot és talán egy szarvast, mellettük egy óriási alakkal, akinek mintha még a ruházata is ki lenne dolgozva, jelezvén fontosságát. Crow Canyon, Új-Mexikó. Szintén ismert ábrázolást láthatunk Új-Mexikóban, a Crow Canyonban. Ezek a petroglifák meglehetősen épen maradtak, határozott körvonalakkal, jól elkülönülve a szikláktól, amelyekbe vésték őket. Bár a kép érdekessége nem csak a szarvakkal rendelkező figura, hanem a mellette található kör, amely stílusát tekintve hasonló, mint a más helyszíneken található labirintus ábrázolások, bár itt a labirintus meglehetősen le van egyszerűsítve. Itt is vannak antennás fejű alakok, illetve egy különös, kapuszerű forma. Dry Fork, McConkey Ranch. Ez a terület többek között geometriai ábráiról ismert, ahol a The Clock, azaz az óra nevű formáció sokak szerint megint csak valamiféle csillagászati ábrázolása lehet bolygóknak vagy naprendszereknek, de a különös körök más csoportokban is megtalálhatók itt, mint például a fogaskerekeknek elnevezett alkotás, vagy a vörös spirál, mely bizonyos feltételezések szerint a galaxisunk ősi ábrázolása, amelynek spirális alakjáról csak akkor lehetett fogalmuk az akkori embereknek, ha valakiktől megtudták ezt az információt. Talán éppen ilyen árnyszerű alakként ábrázolt különös lénytől. Canyon Pintado, Amerika. A Canyon Pintado Amerikában, Colorado állam északnyugati részén található, a Douglas völgyben.
Itt újból feltűnnek a különös körök, ám talán az itt látható furcsa lények azok, amelyek elsőre felkelthetik figyelmünket. A csápokkal és a kis szürke idegenekre jellemző fejformával rendelkező alakok sokkal inkább emlékeztetnek távoli csillagok látogatóira, semmint több ezer évvel ezelőtt élt emberekre. Ahogy ez a kis szerzet sem, akiről bizony nehéz megmondani, hogy mit is akar ábrázolni. A feje sokkal inkább tűnik egy asztronauta sisakjának, semmint emberi fejnek. Onake Kindi, India. A videó végére hagytam ezt az indiai helyszínt, ahol tulajdonképpen csupán egyetlen, a témába illő festményt találtak, ám az annál is inkább figyelemre méltó. A 15 000 évesre becsült rajzok számos ember és állat ábrázolása fölött szinte a mennyezeten látható ez a furcsa forma, amely sokak szerint nem más, mint egy földön kívüli űrhajó, egy repülő csészehaj képe alulról nézve, bár egyesek szerint felülről látható. A belsejében pedig mintha két alak lenne, keresztben egy létraszerű tárgy látható, amelyet talán landolás után használtak, illetve az űrhajó egyik oldalán lévő hullám minta pedig a haladás irányát jelezheti. A kutatók szerint azonban természetesen így sincsen szó űrhajóról. Szerintük ez egy nagyon ritka, megalitikus temetkezési stílus ábrázolása, ahol középen van az emberi test, körülötte pedig a nap és a hold. A hullámminták és a létra pedig valójában a nap és a hold sugarak, amelyek a világosságot és a sötétséget szimbolizálják. Erről lehetne vitatkozni, de lássuk be, elég erőltetetten lehetne belelátni a hivatalos magyarázatot. Nos, az említett helyszínek és festmények csupán csak kiragadott példák voltak a világ számos lelőhelyén található alkotások közül, próbáltam a legérdekesebbeket bemutatni nektek és kihagytam azokat, amelyekről kutatásaim során kiderült, hogy annak ellenére, hogy számos oldal valósnak mutatja, hamisítványok vagy csak nagy képzelő erő segítségével tűnhetnek érdekesnek. Személy szerint azonban biztos vagyok benne, hogy eme ősi rajzok és petroglifák jelentős bizonyítékok arra, hogy a múltban a földön kívüliek több faja is meglátogatta földünket, hiszen az akkori embereknek még nem igen állt érdekükben, hogy megtévesszenek bárkit is. Ők azt festették le, amit láttak. Te is úgy gondolod, hogy a múltunk lenyomatai vannak a sziklákon? Vagy épp ellenkezőleg? Legyen bármi is a véleményed, a komment szekcióban nyugodtan írd le, hogy te mit gondolsz a hallottakról és látottakról, illetve egy feliratkozással és egy lájkkal támogasd a csatornámat és a videót. Köszönöm szépen a figyelmeteket, sziasztok!